Én teljes szívemből gyűlöltem Rebeke. Gonosz volt, közönséges és romlott. Képtelen volt a szerelemre. Hamis életet élt, aki látta csak őt, mint tébolyoltan térdepelt e báj előtt, s újabb kegyeket vársz én, pont úgy, mint én. A mosolya édes volt, áll szerény, minden férfi jól betölt, pont úgy, mint én. A hegy tetejére megnézzük Monte Carlót. Ott nyílt a Monte Carlót, aljas alkot kínál. Legyen csak színház lényege az. Példás hitvest játszom, viszont nem kell lesz most. S mert féltem a botrányt, hát tűltem én ezt a pörtelmes szégyent. Válás nem visel a vendeléház, és a családunk hírét mindenkit védenem kell. Persze tudta ő, s erre használta fel. És Mendelét, hogy rendbe rakta, az nem vitás. Ez az alkotás, ez nincs érje őt. Ez Rebeka, ám nem titkolta túl soká, hogy a házi barát bővel tölti az éjeket itt. S ha szóltam rá, csak is tuny kaptam én. Saját unoka testvére, Jack Favell volt. Én ismerem Favellt. Jártam, amikor Londonban voltál. Miért nem mondtad eddig? Nem akartam, hogy ez is Rebekára emlékeztessen. Rebekára emlékeztessen, hiszen mindenről csak Rebeka jut eszembe. Mikor Londonból megjött egyszer, láttam, felgyújt a fény. A csónakházban jár, gondoltam, ott van nála Favell. Nem tűnhetem. És lejöttem a csónakházba. Ám ide lenn, Rebeka maga volt. Unottan ágyán elhevert, és a hanveder már tele csikkel ott a padlón. És csak néz, néz, és gúnyol még. Ez őlet, fogd már fel a házuk, nem bordé! Belégy kucsmány, ha megkötsz egy alkut, azt ugye vád be is tartod. Lassan feláll, nézz rám gőbösen, aztán már röhög. Mit szólsz, gyereket várok én, azt kell mondjuk tőled van, s anyának itt leszek én. S rászáll majd Mendelé, rám izom. És a példás kis nejed, Max, anyai példát mutat már, és az apját játszott, te majd te szánalmas kis hős! Úgy sértett egy Jégmosoly, és csak ő nézett ki. Agyamba szállt a vér, megölöktem én, meg ragaszban nem mozdult, néma volt, te jó ég. A fejét ütötte meg, és már halott volt! De mosolygott még! Felkaptam Eszternén, és a csónakjába tettem. Elsüllyedt a névizem, ahol most végül valaki rátalált. Így győzött le hát, még a halálban is! Yeah, I guess.
baleset volt. Vagy... Nem tudom. Fogalmam sincs. Túl késő. Rebeka győzött. Nem. A világon senki sem tudja, hogy mi történt valójában. És senkinek nem is kell megtudnia soha. Még nézni, és azt mondani, hogy még mindig szeretsz. Szeretlek. Nagyon szeretlek.